Today I don't feel like doing anything. I just wanna lay in my bed. Gyönyörű fények szerteszik, ma este minden olyan szép. Most a hóban is játszhatnék. Hát nehéz döntés volt, de döntöttem. Beszartál? Nem, csak fingottam. Miért hazudsz? Hát csak! Hagyjad már, ne járd a hülyét, bazd meg, úzdól járd meg a hülyét, ne itt, úzdól lent, a sinterekni. Az vagyok, aki levágja a dákód és a homlokodra ragasztja, mint egy töketlen egyszarvúnak. Pont az a csaj vagy. A kurva anyádat, hova tetted a zsíros kenyeret, he? Megettem. Megetted? Várjál csak, megdöglesz. Aztán jöttél te, halálos tavasz. Minden megváltozott, nem hittem, hogy te is akarsz. Mi a lényege? Fogyni kell. Ennyi. Tornaszni kell. Ennyi. Nem mindig hurka, kolba, zsíros hús, meg... Nem! Süt a nap, egy felhőn fekszem, rózsaszín napszemüvegben. Veled álmodtam az éjjel, de jó volt látni téged, láttam magam a szemed tükrébe. Álmaimat veled élem, ha nem vagy velem, akkor végem. Két bolond a világ. Que suene nuestra canción. Hoy somos tantos, hoy somos más. Hoy más que nunca puedo. Figyelj rám, elmondom most, amit érzek. Csak érted, más ír nem dob. Na, én nagyon ritkán átkozódok, de nagyon. De most én, a jóisten küldjön neki 2 darab meghívót, 2 darab bélyeggel. Csak annyit jelent, szép az élet itt lent. Tiszta élvezet, a bölcse... A fiúknak fügyék van, a lányoknak meg punci. Nem tudok angolul. Oroszul kiváló vagyok, franciából perfekt vagyok, de angolul nem tudok. Átmentél? Iszunk! Megbuktál? Iszunk! Péntek van? Iszunk! Hát iszunk! Én nem értem a testvéremet. Nem értem a testvéremet, hogy hova lopkodja a cuccomat. Én nem értem, hogy az élvező, hogy az én cuccomban van.